Subway. És akkor a második film, amit megnéztünk, szintén idei termés, nem rég jött ki, szintén Amazon Prime, még mindig várjuk a pénzt. Burn. Ez egy sokkal mélyebb film volt, fordulatosabb. Én az ilyen filmeket kedvelem leginkább, ami lesokkol, traumatizál egy kicsit, vagy így csak így néz, hogy és így próbál az agyat feldolgozni. És én ezeket szeretem legjobban, az ilyen típusú filmeket egyébként, ami így lesokkol, tényleg nem tudok más szót mondani erre, hogy milyen érzést kell. Hogy bele sok vagyunk. Amiről szólt. Yes! A főszereplő karaktere az egy eleinte ilyen félénknek, ilyen nerd, okos tojásnak, szegénynek, kicsit ilyen szerencsétlenemnek volt beállítva, igen, abszolút, aki egy egyetemen tanul. Oxford. Ja, az Oxfordon, igen, végülis még. Nem egy, hanem a. Jó, igen. És akkor a másik főszereplő a tipikusan a népszerűsre, akivel mindenki jobb akar lenni, aki gazdag családból származik, kívülről elsőre sztereotipikusnak tűnő. Ugye később meglátjuk a családi hátteret mind a két karakter részéről. A lényeg, hogy amikor az elején bekerül ez a ilyen félénkebb főszereplő srác, akkor elkezd jobban lenni vele egy másik ilyen tipikus ilyen agresszív, magát zseninek beállító, igen. Dúlni az elején még így lassabban, szóval, hogy így tényleg így jóba lesznek, így a hétköznapi életet így az egyetemen bemutat. A srác meghívja a másik srácot magához, a családjához a szünetre, mert hogy úgy tudjuk, hogy neki nincs hová mennie, az apja meghal, a szülei drogosok, egy putriban lakik, vagy bocsánat, alkoholisták, igen, hát ezt mondja. Függők, az anyja lényeg, hogy egy nagyon rossz helyről származik, hogy az anyját neki kell egy gyerekként meghánytatnia, meg hogy ő nem akar oda soha többé visszamenni, és azért felajánlja neki ugye a srác, a népszerű, hogy, tudjuk a neveket, mert akkor mondom úgy. Az Ali és Felix. És a hatalmas nagy kastélyban laknak. Nemes, igen, így is mondhatjuk. Tipikusan nem beszélnek semmilyen érzésről, az az ilyen coping mechanizm, hogy elrejtik azt, hogy mint hogyha meg se történt volna a rossz dolog, hanem csak mennek tovább az életükkel, nem foglalkoznak. Igen, ehhez egyébként tökre tudok relételni, ez is tetszett, mert nekem is ilyen a coping mechanizm, hogy úgy csak, mintha csak nem létezne az a probléma, nem foglalkozok vele és megyek tovább. De egyébként emellett a szülők, azok, legalábbis az anyuka karaktere, az nagyon buta is, nagyon képmutató, sokat hazudnak, és csak kívülről egy ilyen boldog háztartás, vagy sokat beszél. Egyre furább dolgokat kezd az Oli csinálni. Nem annyira félénk és esetlen, mint ahogy mutatja, igenis magabiztos, nagyon okos, manipulatív, és tudja, hogy mit akar, és azt meg is szerzi, irányítja a szálakat, mindenkihez közel kerül, mindenkit befolyásol. Karakterfejlődés. Nem fejlődés, előbukkanás inkább. Tehát nem volt fejlődés, igen. Csak elrejtette. Tehát, hogy a végén kiderül, most az spoiler, legvégére ugorva. Ami nem látod, menj és nézd meg, és gyere vissza. Az, hogy ők jóba lettek, sem a véletlen következménye, ő végig már akkor irányította a szálakat, hogy ők ketten jóba legyenek. És hát az Oli karaktere a végére egy gyilkos lesz, aki az egész
villát, kastélyt megszerzi magának, a pénzt, és kiderül az is, hogy hazudott a saját családjáról, mert egy szerető családja van, nem halt meg az apja, jó környékről származik, egy teljesen középosztálybeli, nagyon pszichopata az Olinak a karaktere, abszolút nem normális, nem is tudom milyen szavakkal illessem őt. Hogy én ugye mondtam a film közepén, hogy rákeresem a karakterekre, és miközben googliztam, feljött egy kérdés, amiről azt hittem, hogy jaj, ez kíváncsi egy vagyok. spoiler. Mert egy kérdés volt a filmről, és ez volt az első kérdés, ami feljött, szóval egyértelműen azt hittem, hogy ez valahogyan kapcsolódik a filmre. És akkor azt hittem, úristen, már tudom, hogy mi lesz a plot twist, én már mindent tudok. Az volt, hogy a Saltburn az vámpirokról szól. Én már ezt hittem, hogy az Oli vámpír lesz, mindenkit meg fog ölni. És aztán jött a jelenet, amikor A vért. igen, a csajjal van, és aztán mondja, hogy vámpír vagyok, és konkrétan a vért is így. Aha. Én tényleg azt hittem, hogy igazam van, és hogy jó spoiler lett, és nagyon örülök, hogy nem, mert akkor teljesen más vége lett. De hogy igen, én azt hittem, hogy a vámpírfilm lesz. Ja, és Lehet, hogy jobb visszatérve az elejére, ugye úgy indul az egész, hogy az Oli elkezdi mesélni a kamerának tulajdonképpen, hogy Hát a nőnek. hát ilyen csak, hogy az elején még csak a Igen, kamerának, hogy igen. nem tudjuk, hogy Nem kihez tudjuk, hogy kihez beszél. beszél. Igen, igen. Hogy ő szerette múlt időben a Félixet. És én már ebből gondoltam, hogy most szerintem a Félix az meg fog halni, és hát ő is lett az első áldozat, aki valóban meg is halt. Nem ő volt az első áldozat? De Volt valaki, akit elküldtek, Pamela. Ja, és de hát akkor az- mondják, hogy meghalt. utána, igen, De nem ő ölte meg, nem az, nem, hogy az, ölte meg. de legalábbis nem hát ezt tudjuk. nem tudjuk. Ja, igen. én az nem jutott eszembe, Lehet, hogy ő ő is lehetett úton volna. volt, hogy véletlenül nekiadják a házat, vagy nem tudom, és akkor érted, nem akarjuk, hogy... Nem jutott eszembe ilyen, de... De ez csak spekuláció, mert Ja, ez nem csak derül hogy ki a filmből, nem csak gondoltam erre, igen. az Olitól mindenki telik. Ez így van. Szóval akkor Oli karakterét, hogy jellemeznétek ti így tulajdonságokkal? Mastermind by Taylor Swift. Azzal a dallal. Nem ismerem a dalt. Én Hogy az sem. egész szöveg az, hogy találkozik egy srác, és elvéletlenül találkoznak, és most szerelmesek, de aztán Taylor Swift azt mondja, hogy nem, amúgy mindent megterveztem, hogy találkozzunk, és hogy beszéljünk, és hogy szerelmes legyél velem. És így Aha. ez egyből eszembe jutott, hogy végig megtervezte, hogy jóval legyenek, és hogy meghívja őt a házába, hogy Passzol. minden. Igen, mastermind konkrétan. Abszolút mastermind az Oli, egy pszichopata mastermind. Pszichopata az jó szóra Igen, szerintem. szerintem textbook pszichopata a csávó. Előre tervező, hideg, türelmes, manipulatív, tényleg tökéletes pszichopata. Komoly. Abszolút nem egy szimpatikus karakter. Abszolút, mivel mi tudjuk, hogy legalábbis nem tudom, szerintem a rendező valahogy érezteti velünk, hogy én legalábbis végig kérdéses volt bennem az, hogy amit ő elmesél a családjáról, hogy az mennyire valós. Ugye, hogy, Én elhittem. te elhitted? Igen. Én elhittem egyből. Én is volt, de amikor már így elkezdi kiderülni azt, ugye, hogy miben hazudik, akkor az elkezdett bennem dolgozni azt, hogy akkor az mennyire volt igaz, amit. Szóval, hogy ő mennyire egy reliable narrátor, és mint kiderült, semennyire nem. Hát, hogy mennyit Ugye? gaslight-tol szerintem ott. Nekem is Rengeteget. kellett, hogy lehessen volna, de elmesett le, hogy a családjáról. Rengeteget. Igen. Párszor elhangzott a gaslighting szó. Igen. Hát, mert konkrétan az egyik ilyen alapfunkciója, mint a légzés másnak. Igen, mert a végén például volt ez a családi tag, hogy hívják? A Farley. Hogy őt nem ölte meg, de gaslightolt mindenkit eléggé, hogy aztán kiküldtek őt a házból. Igen. És Konkrétan aztán már nem volt egy családtag. és Útba aztán volt tudtam, neki, hogy és a el is távolította. Igen. Akkurátusan végigviszi a kis plenjét, amit mint a végén kiderül, hogy az elejétől kezdve ezt terve. Most az, hogy mi nekünk mennyire kell sajnálnunk ezeket a igazából léha, hedonista, szűklátókörű, igazából kicsit ilyen Ja, talán őket nem, de a Felixet én egy kicsit sajnálom. Hát én úgy gondolom, hogy a szülők legalábbis biztosan, Nem. ők... nem szülők- szurkoltam az Olinak. Ja, bocsánat. Mondjad. Nem, de is. Nem, mondjad. Ja, csak hogy a szülők szerintem... Bocsánat. A szülők szerintem abszolút maguknak köszönhetik azt, hogy ilyen helyzetbe jutottak, és Szülők ők retardáltak. naívak voltak, vagy az anyuka legalábbis. Az anyuka naív volt, buta volt, vak. Tehát, hogy én egyetértek ezzel vagy hát nem is az, hogy ez egy egészséges coping mechanizm lenne, de mivel én is hasonló vagyok, ezért ezt a részüket megértettem. Viszont azt, hogy vakok is voltak mellé, azt már nem tudom megérteni, mert attól még van szemem, és észreveszek dolgokat, és nem fog olyan dolog mellett elmenni, ami mondjuk veszélyt jelenthet, vagy hogy mondjam. De mit hogy gondolsz, hogy nem látták? Vagy...
Hát egyáltalán az Olinak az anyuka még a legvégén is az Oli mellett állt. Tehát, hogy nem Föl látták, is hogy az hozzá. Oli milyen, nem, tehát, hogy elsőre, amint egy bizonyítékot találtak a Farley vagy ki ellen, azonnal kiküldték. Bele se gondoltak, hogy vajon mi lehetett így, csak ez volt, akkor tűnés. És hogy így ők nem is akarták látni az igazságot, hogy igazából ki milyen, ki mit él át. Képmutatóak voltak, amikor a nőt is elküldték a garzon lakásba, és végül meghalt, nem is érdekelte őket, mint hogyha nem is létezett volna az a nő, és ennél azért szerintem empatikusabbnak kellett volna, hogy legyenek, és akkor nem kerülnek ilyen helyzetbe. Hát abszolút egy struc politikát folytatott az egész család, hogy ez a Igen. semmiről nem beszélünk, ami valós, hanem csak milyen az idő, mit tudom én, ilyen a totális felszínesség fele fordultak. Amikor elviszik a Felixnek a testét, és akkor direkt becsukják a red, hogy meg ilyenek, hogy ne lássák. Igen, a függöny. És aztán még mindig mindig beszélnek, mintha semmi nem történt volna, de aztán Ez egy hallják, nagyon erős pillanat. hogy elviszik a testét, és aztán nem emlékszem, hogy az apuka mit csinál, de is rosszul lesz. A csaj kezd inni, vagy sírni, az anyuka majdnem, Tölti hogy folyamatosan Na Borba igen, magát. igen, már úgy tölti, hogy már tele van por, folyik szét, Az anyuka még nem hányik, széthányja magát, igen. És csak attól, hogy hallják a kerekeket. És beszélnek arról, hogy milyen finom a vacsora. Tehát, hogy Igen. így, És erőltetik a Farley-t, vagy mi a... hogy üljön le, és Mi a egyen. neve? Farley? Farley, De erőltetik azt, hogy egyen, miközben megértem, hogy valaki Fairlight. bár egy órával ezelőtt halt meg, nekem sem lenne itt vagyok. És senkinek nem volt étvágya, senki nem a evett. két egészségesen reagáló figura az a Farley, és a Valentina nem. Igen, de szerintem olyan. Venetia, vagy Venetia, azaz. Megnéztem, mert így most Persze, nem, mert nem is. de az volt szerintem, A igen. Farley volt az egyetlen őszinte karakter, aki látta a dolgot, hogy mi hogy működik, és ki is mondta azokat nyíltan és őszintén. De ugyanakkor egy kicsit sutyó is volt, szóval azért rossz indulatú is volt a Hát Farley. jól Őszinte jól volt, tette, egy ilyen közegben én is az lennék. Mert meg kell élni valahogy az ilyen emberek mellett. És ahhoz Nincs meg oda önzőnek Túl is kell kell élni lenni. valahogy ilyen Túl környezetben. kell élni. Hogyha nincs odaírva, de szerintem Venetia. Igen, nekem is Kihagyjuk. azt Nem mondja. ő volt az unokatestvér? Igen. Ugye? Elvileg igen. Ja, amúgy arra nem De. fogunk beszélni. Beszélj! Az ominózus. Hogy annyira gyorsan túlléptünk ezen, hogy ő mutatja a házat, és így, ja, itt egyszer A Félix. véletlenül megújazta az unokatesóját a Félix, és így csak Az megy tovább, és véletlenül ja, itt történik. a könyvtár, itt kaja, és így menj vissza, ezt magyarázd meg. Hogy Nem, lehet ezt nem kellett véletlenül- volna mondanod. Igen. TMI, too much information, és mi magyarázd meg, hogy hogy lehet ezt véletlenül csinálni. Hát megbotlott, és jaj, Jaj, ne! Véletlenül. és hát De utána is nagyon Vaginába felálltak érkezett. egymáshoz, és azt nem tudtam én elfelejteni, hogy ez a csaj. Hát ennél durvább szexuális dolgok is történtek ebben Ó, a igen. filmben. ó, Jó. igen. Számolj csak be akkor róla. Hú, melyikről? Ízlésesen bemutatva volt. Nem már a Ó, véres esetről. Hát például a kádból való Igen, most jutott eszembe. szüksölés. mi volt ez? Ja. Hát halljuk szépen. Ja, hát van egy pillanat, amikor Oli kilesi a Felix. vágyának tárgyát, Felixet, ahogy maszturbál a fürdőkádban. A közös fürdőjükben. A közös fürdőkádban, igen, mert ugye a túrán, ahol megtudjuk, hogy megújazta az unokatestvére, véletlenül, akkor megtudjuk azt is, hogy azt a fürdőszobát, vagy külön rád kell menni a picsába. Pontos információ. És abszolút hát elhelyezi térben a dolgokat, hogy miért tudja őt kilesni. Na mindegy, és akkor látja, hogy maszturbál a kádba, Félix távozik, még csorog le a víz, Oli pedig hát szeretne egy Szeretné kóstolót elfogyasztani az ebből. eszenciáját. Igen, de ez egy önmagában egy nagyon furcsa és gyomorforgató pillanat, de a film végét nézve szerintem igazából ez kap egy új értelmezést. Ő nem az Olinak a testnedvét akarja megkóstolni, ő nem az Olinak a fürdővizét akarja megkóstolni, ő az, bocsánat, a Félixnek a testnedvét, vagy a Félixnek a fürdővizét. Ő akar Félix Ő lenni. Félix akar lenni. Igen. Így van. Igen. Ez nem esett. Ő szeretné a Félixnek mindenét. Az Izgalmat. életét. Az életét. Mindenét, Így igen. van, így van, így van. Így van. Ő, Micsoda? Izgalmasabb volt hallgatni a Krisznek az elemzést a filmről, mint a filmet nézni számomra. Ő a Félix- Félix... Nem. Félix életét akarja. És meg is Meg is szerzi szerzi, így van. És tulajdonképpen. miután meghal konkrétan, és még él a Venetia, vagy mi a nevét, akkor így a Venetia észreveszi, hogy még az ő
Parfümét. Igen, de szerintem nem csak a parfümét, Arcviszony, szerintem mit tudom, valószínűleg minden. mindent. De Ruháját az akár. alsónadrágját is. Igen, Jobban ennél kellett azt mondták, volna biztos, figyelnem hogy az erre a alsónadrágját filmre. is volt. Jobban kellett volna figyelni. Nekem a fő problémám az volt Na, azzal a mondjad, filmmel, igen. hogy nem, tehát a ritmusával nem tudtam egyszerűen, bármennyire is koncentráltam a filmre, hogy mi történik, a cselekményre, egyszerűen nem tudtam koncentrálni, mindig van másra gondoltam, most éppen ez történik, ez van. Nem tudtam, nem ágyazta meg nekem az élményt, hogy élvezzem ezt a filmet. És ez az elejétől kezdve végigkísért, és hát De ezt például kibeszélhetjük, mennyire nem jól zavart, vezette a rendezőnek a meg hogy történetet. ez miért lehetett, és miért érzem így, az egy másik kérdés. Ez egy újabb női rendező. Ja, ezt is nem rendezte? Igen, abszolút a Emerald Mondjuk- Fennel. Teljesen független, meg mindegy. Teljesen mindegy, így van, csak most... Fun fact, fun Fun fact. fact, így van. De történtek az események, és nem éreztem azt, hogy érdekelne, hogy mi lesz a következő jelenet. Kösz szépen. Én csak néztem, és történtek a dolgok. És lehet, hogy már magamban az olyan túlpörgeti azt, hogy nem tudom élvezni, és egyre jobban saját magamnak alatt vágom az ágat, meg a fát, ugye. Része lehet ez De- annak, hogy nem volt számodra szimpatikus az Oli karakter, és abszolút nem érdekel. Egyik karakterrel volt sem szimpatikus. tudtam semmiféle se Azonosságot? vagy- empátiát kiépíteni, se kíváncsiságot, semmilyen érzelmet teljesen semlegesnek éreztem. Miért? Ja. Hát, hogy miért, ez egy jó kérdés. Így éreztem. Nekem, ami hiányzott az ő karakterükből, lehet, hogyha más színész játszotta volna máshogyan, hogyha csak azt nézem, hogy csak a történetet, a scriptet olvasom. Barry Keoghan De isteni ez volt. most egy jó ellentét az előző filmhez képest. Igen? Ugye azt mondtam, hogy a scriptet olvasom, nem érdekel a film. Itt, hogyha a scriptet olvasnám, érdekelne a film. Na, Itt a scriptet olvasok, hogyha ez egy könyv lenne, az egy izgalmas könyv lenne. De hogy ezt filmben így átültetve, megvalósítva, nem tudom, hogy De ez nagyon egyedül sokfajta vagyok-e? karakter volt, és hogy egyik sem volt olyan, akivel tudtál volna azonosulni, vagy szimpatikus lett volna. kivel azonosultál, vagy kivel szimpatizáltál? Te erre kíváncsi vagyok. Hú. Farley. Őszintén szólva nekem eleve tetszik ez a snob család. Ez a közeg. Bármennyire is hidegek, és nem beszélnek érzésekről, és csak a pénzük érdekli őket, meg ezek a külsőségek. Nekem abszolút ez egy ilyen komfortos környezet, és nekem eleve szimpatikus volt ez a légkör is, meg a helyszín, meg minden. Az anyuka karaktere volt talán a legirritálóbb, és a legbutább. És akit így legjobbnak tudnék mondani, talán a Félix, mert ő volt olyan, hogy az elején empatikus volt, segítőkész, hiába egy ilyen családi környezetből származott, ahol nem ezt tanulta meg, ő mégis egy úgymond, hát most mi számít jó embernek, de szerintem egy jó ember volt, legalábbis a többiekhez képest. És ő rájött arra, hogy itt valójában az Oli hazudik, szembesítette ezzel, anélkül, hogy elárulta volna. Nem tettek közre helytárgyává, igen? Igen. Mint mondjuk a Farley tette volna? Igen, Beszélgettük, ki igen. volt a kedvenc karakterem a filmben. Csak elküldte, megmondta, hogy ez van, emiatt ez van, tehát hogy kiderült ugye a dolog, mondta, hogy menjen haza a szülinapja után, még azt is, hogy a szülinapját megtartsa, nem mondta el ezt Igen. senkinek, hogy mi történt. Bár én gondolkozom, hogy a Farleynek elmondta a pár jelenetből. Igen, Gondolkoztam. akkor, amikor ott a lómaszba. Igen, és szerintem így ő volt a legjobb karakter, meg vele tudtam legjobban azonosulni, így ezek alapján. Mert ő volt, aki emberi is volt, de mégis ennek a közegnek a része volt, és szerintem ő fair volt végig. Mert mégse volt olyan nagy szám, mint a Farley, mert amúgy ő volt a második kedvenc karakterem egyébként nekem, de mégse volt annyira nyers, meg annyira ilyen, hát bunkó, valamilyen szinten a Farley bunkó volt. Az volt. De Még ha igaza is volt, akkor is. Igen. Ahogy előadta, az munka volt szerintem. Én kedveltem ennek ellenére egyébként, jó. de igen, egyébként bunkó volt, de szerintem ezzel nincsen baj. Úgyhogy nekem ők ketten voltak a kedvencem, ha így választanom kéne. Valamit akartak. Igen, nekem a kedvenc karakterem az a helyszín volt. A helyszín. Az Szörnyű. szenzációsan gyönyörű volt a helyszín. Abban nagyon-nagyon sokat el tudnék képzelni. Azt meg is egyeztet Abban párszor, helyszín. hogy szívesen Igen. lennél ott Az. egy pár hónapot. Ha arról beszélünk, hogy nem tudom, hogy így kit értettem meg nagyon, vagy kit sajnáltam a legjobban, akkor Felixet mondanám, 100%, mert úgy érzem, hogy nagyon
befogadó volt, nagyon kedves volt, és jönnek is voltak problémái, de nagyon ilyen emberi volt, és sokkal kedvesebb, mint gondolnál egy ilyen gazdag gyerekből, nem tudom. Szóval őt sajnáltam a legjobban, hogy ennyit szenvedett az Oli miatt. De igazából, akit mondanám, hogy a kedvencem. Ez nagyon sajnálom, hogy a kedvencem. De a Venisha. Imádtam a Venisha, De én nagyon jó megértem. volt. Mint karakter tök jó volt, igen. Igen, Az, hogy nem együtt tudom, tudok vele nagyon- érezni, azt már nem vagyok benne biztos. Én nagyon bírtam azt a lányt, és nem tudom, minden, amit csinált, az vagy vicces volt, vagy megértette, vagy nem tudom, de ő valamilyen szinten normális volt, ha elnézzük azt, hogy a Felix az megújazta, amikor fiatalabbak voltak. Nem tudjuk pontosan, mikor történt. Jó, az igaz. Meg amúgy hogy másik tegnap unokatestvér is lehetett egyébként, nem? Nem volt leszögező, hogy ez az az unokatestvér, akivel ez történt. Nem, de azért elég volt. Jó, igen, de Venisha nem nem biztos. állt ellen túl sok mindennek, hogy úgy mondna. Mikor Igen, a igen. Oli De nem volt egy Megtörténik ilyen, az konkrétan ominózus az nem Venishával volt, amikor a sötétben megújazza ismét? De. Az nem Mi? az, volt nem ilyen? lemaradtam erről? Vagy? Hát az Oli, mikor megújazza őt. Ja. Ja, de az Az Oli, az nem a Oli. Felix. Igen. Ja. Ja. Viszont amikor mielőtt a Félix eltávozna az élők sorából, akkor ott nem a Venissával van ott együtt. Nem, egy az a- tündér barna hajú. Igen, jó, Igen. oké. Igen, hát igen, kicsit sötét volt sajnos, Igen, úgyhogy igen, nehéz volt igen, néha nagyon kivenni sok az sötét arcokat. volt. Az összes jelenet majdnem, hogy sötétből nem lehetett semmit És látni. ez Nem baj, ha az általában- összes lámpa ki van kapcsolva. És ez koncepció szerintem volt. nehezen. A film első felének a 80%-a az ketten beszélgettek sötétben. Igen, nagyon sok sötét, és szerintem általában természetes fényt használhatott a rendezőnek. Nekem az volt és szerintem ez egy koncepció. Lehet, hogy túl volt utilizálva Valószínűleg, a sötétség. Mindenképpen kell, hogy annyit használta ezt a sötét, meg félarcos megvilágításokat, hogy mindenkinek ilyen, az egyik fel a sötét volt, a másik Lehet az ezzel világos. hangulatot teremteni és megalapozni, de itt nem éreztem ennek értékét, súlyát. De annyit használta, hogy ez mindenképpen, hogy egy koncepció. Mert sokkal nyersebb volt, amit ezzel Hát ez mindenképp egy ilyen művészi De film igen, volt. igen. Ez Sokkal direkt művészibb volt, igen. Nagyon figyeltek kreatív oldalra, a sztori szempontból, így a történet szempontból, meg ahogy forgatta az egészet, a jeleneteket, szóval, hogy ez direkt ilyen más, mint a többi film. Hát eleve az, hogy mondtátok, hogy nem az a képkivágás, hanem a nem Egy tudom melyik. 4-3-as kép Igen, kivágás igen. kapott, Tényleg, igen. Meg ez Igen. a sok sötét jelent, tehát hogy ez nem véletlen volt, mert tönkrementek a lámpák nyilván, Nem. szóval, hogy szerintem ez kellett hozzá, csak ugye nyilván más az, Sötétben hogy... tartott minket a rendezőnő. Igen, és igen, két értelemben. Manapság nem tudom nem képmutatásnak értékelni a 4-3-as képarány alkalmazását. Pedig Egyszerűen ez miért? nem tudom. Csak kíváncsi vagyok, hogy miért. Az egy Szerintem van funkciója, hogyha van. Csak az egy technikai limitáció volt, ugye? Igen, de Tehát nem lesz az több, amiért ezt alkalmazom. Az nem lehet több. Szerintem akkor lehet több, hogyha nem a 4-3-as képarányt alkalmazom. szerintem meg lehet több a 4-3-as képarányon is. Szerintem meg van funkciója. A Ghost Story, azt majd egyszer megnézzük közösen, Igen. mert az egy akciófilm. Ott van funkciója a 4-3-as képarány. Gyakorlatilag A a oldalon Lighthouse-ban közelítem van meg. funkciója a 4-3-as képaránynak. Mhm. Az egy klaustrofóbabb, intimebb, Mhm, közelebb kell lenned a szereplők egymáshoz. Rengeteg ilyen arcközeli beszélgetések vannak, amikor az orruk szinte össze. Ennél a filmnél szerencsés választás volt a 4-3-as? Abszolút, Kreatív döntés? abszolút nem éreztem snobnak, vagy feleslegesnek a 4-3-as. Hát Szóval én nem éreztem annyira- ilyen álművészkedő hülyeségnek. Én annyira figyeltem az egész történetre, minden, hogy nekem fel se tűnt utána már, hogy ez nem Igen, a egy szokás. idő után nekem se. Ez egy gyakorlati, mármint, hogy nem egy... Az elején Ja, feltűnt, ja, hogy ja. van, le van az nem egy vágva a képnek első egy jó gát, része. első filter, amin fönnakad az Ja, ember, ja, ja. úgyhogy, ja. De mint a magyarázott mindenre, hogy ez is 4-3-as képarányban volt. Ja, igen. Még arról nem beszélt. Igen. Ó, Háború! Boldog új évet! jaj. Na, hol tartottunk ezelőtt? Mielőtt kitört volna a háború. Igen, hogy halt meg mindenki. Mert az egyik nem derült ki, hogy a Felix hogy halt meg, ez csak a végén. Igen, az a. És a végén, mármint, hogy attól folyton, hogy mondjuk a Nisha szerintem megölte magát, így az Oli csinált mindent konkrétan. Szerintem nem mindennel a ölte meg kapcsolatos. magát a Venisha, hanem az Oli volt. Arra is gondoltam én, Én is hogy ő vágta valószínűleg neki a- tartom, hogy az Oli volt. Szerintem igen. Utána ott voltak ketten, a Lesmár volt a... rohadt részeg volt, őrá se volt szükség már. Szerintem az Oli Sőt. ölte meg. Ő átlátott az Ő Oli. igen, átlátott, el is mondta őszintén, ami nagy hiba volt, nem kellett volna beszélnie, rohadtul nem, be kellett volna zárni az ajtót,
és elmenekülni a búnorok. Hát igen. És még a Felix, nagyon akartam tudni, hogy ölte meg, hát ha ez a vámpíros dolog igaz volt, de hogy tényleg nem tudom, valami vámpírozódi, és ez csak a legvégén ki fog derülni. De nem, csak rakott bele valamit a borból, és azt mondta, hogy a kezébe adta, amikor elment Igen, hányni. hányni, igen, így van. Az a vámpírvonal izgalmasabbá tette a lehetséges. Igen. Hát egyszerűen mondja is, hogy Más a vámpír. filmről De meg amikor a teli hold, akkor meg vérfarkas lehetett gondolni, hogy holnap Igen. teli holdon tudod, ez Jó, mit jelent? Ez az, Igen. amikor azt elolvastam, az a vámpíros dolog, akkor eszembe jutott az a teli holdas, hogy a is folyton felhoz, és így, Igen. ez szerintem van. Lehet, hogy a produkció során ez a képben volt, és teljesen kivették belőle, és Nem csak a hinném. nyomai maradtak benne. Nem hinném. Annyira nem arra viszi az egészet, annyira nem erről Szerintem szól ez az egy egész. véletlen, vagy hát csak ilyen random. egybeesés. Mindenki azt hitt az elején, hogy vámpíros film Nem. lesz, aztán, hogy nem, de hogy azt hittek az elején, vagy mindenki, aki nézte, hogy vámpíros film, és azért ez egyik legkeresettebb kérdés Google-on, hogy Ja. esetleg ez egy vámpíros film. Ó, Igen, az egy jó kérdés, hogy miért volt ez a kérdés feldobva a Google. Mert nézze az első 20 percet, azt hiszed, hogy vámpíros film. Valószínűleg Mondja, Végül is a srác, hogy hangulat az vámpír. ebédlőben, az... Tényleg iszik vért, beszélnek a holdról, már bocsánat, de én elhinném. Aztán mindenki meg elkezd, vagy meghal, szóval azt is el lehet hinni, hogy Oli végül is vámpír. És csak akkor tudod meg, hogy tényleg nem az, amikor végig, de teljesen végignézed. Szóval... Mondjuk én, mivel közben nem gondolkodtam ezen, így nem merült fel bennem, Bennem de sem. értem, amit mondasz. Nekem a fejemben volt, szóval én minden igen. dolgot így, nem tudom, észrevettem. Aha. Mert te direkt nézted a jeleket, hogy most majd ez tényleg Vámpír, vámpíros. vagy Igen. Kicsit sajnálom, hogy nem. Én nem sajnálom. Szerintem jobb lett volna. Nem szerintem. Kreatívabb jobb módon halt volna meg a Felix szerint. Hát de nem valóságos Számomra módon. izgalmasabb lett volna a film, hogyha de az szerepel egy benne. más film lett volna. Igen. Ez nálam a halálom, amikor Én valami örültem úgy volna, kritizálunk egy hogy filmet, hogy egy egy másik filmet kérünk Ja. át a számon. Teljes mértékben igazad van. Ja. A rendezőnő ezt a filmet adta, úgyhogy ezt kell kritizálnunk. Teljes mértékben igazad van. És kaptunk egy tehetséges Mr. Ripley-t, nem tudom, valaki látta a tehetséges Mr. Ripley-t. Nagyon hasonló sztori. Egy srác, egy gazdag srácnak az életét eléri. Nem is. Az utolsó jelenet. Táncolós jelenet. Ja, Térjünk a másik egy oda. utolsó jelenetre gondoltam. Még A más. sír jelenet. Térjünk az ízléses nekró. Jó, akkor sok jelenetek következnek. Be aware. De akkor még kezdjük előtte, bár Jó, kinek melyik volt a legsokkolóbb pillanat? A síres jelenet. A sír. az fura, hogy A egy sír. nő és nő meleg jelenet, az nem hat annyira sokkolónak, mint egy férfi meleg jelenet. Miről beszél? Nem is volt benne férfi. De hogy nem, És a milyen Farley női és az női? Oli. Ja, Az amikor nem, kiverték. azt most teljesen csak Ja. összeállításképpen mondom. Tehát az annyira nem Ja. Az volt nem semmi mondanám grafikus annyira, benne. tehát hogy nem az volt benne a sokkoló, hogy egy férfi férfival van. Hát nem. Ja. Hát amikor olyan jelenet van, mint a síres jelenet, szerintem nem az volt a sokkoló Nem. filmben. Volt más sokkolóbb dolog is. Az biztos. Hát szerintem az, hogy a Félixnek a sírján elkezd sírni De azok már nekrofil? Igen. Igen. az Az Oli. Oli, és utána megdugja a földet a síron. Ennél sokkolóbbat nem tudok mondani. Talán azt, amikor az Oli megdugja a lélegeztető gépre kapcsolt anyukát. Nem dugja meg, nem? Csak Nem mutatják, Majdnem. de utána felöltözve van, és előtte megvetkőzik Úgy le. az igazad, Úgyhogy az igaz. lehúzza a takarót, mászik rá, biztos, hogy Biztos de. nekrofil Le- amúgy. Biztos, lehet, hogy de. volt ott. Megöli, Sok és bizony megdugja. Szexpervert film volt. Nagyon nekrofiles srác, Jézusom. Nem, nagyon beteg ez a srác, tehát... Igen. De Nem, amikor kezdett nem. vetközni, már éreztem, hogy ez jön, de Egzotikus csak levette a ízlése pólót, és csak van. kezdett még többet sírni, szóval gondoltam, ja, akkor lehet, hogy nem fogok traumát kapni, ettől lehet, hogy minden oké, és lesz csak sír, aztán levette a nadráget. Na, erre beszélek, fordulatok. Sokkoló. És ez sokkolóbb volt, mint mondjuk amikor kiszürcsöli a fürdőkádat? Nyilván sokkoló volt, de igen, igen. persze, hogy Ne, igen. a sír a legrosszabb. A sír a legrosszabb? De Hát- az összestől hányni Igen, akarok. előtte még a sírt nem láttuk, ugye, úgyhogy az volt akkor a legsokkolóbb. Aztán tett jött az a még sír, még igen. sokkolóbb. De öncélúnak éreztétek ezeket a jeleneteket, vagy pedig az Oli karakteréhez ez úgymond Ez egy hozzá? nagyon-nagyon jó kérdés. Hát nagyon sokat dobott az Oli karakter, hogy megértsük, hogy mennyire beteg is ez az ember, és mennyire nem normális. Tehát, hogy szerintem ez mindenképp kellett bele, bármennyire is undorító, és helytelen, és rossz, és minden az egész. De ez tényleg szerintem kellett hozzá, szóval szerintem dobott rajta a filmen. Én sem feltétlenül éreztem azt, hogy ezt a rendezőnő csak azért rakta bele, hogy majd ott úgy lehessen mutogatni, hogy de nézd, megbassza a sírt, vagy
oda néz ki szürcsöli. Ha ilyen témát dolgoznak fel a filmben, akkor én személy szerint úgy gondolom, hogy vagy más módon, vagy más olyan felvezetve, de továbbra sem tudom úgy kritizálni, hogy jobbat mondanék, csak azt érzem, hogy ez nem volt megfelelő. Miben nem volt megfelelő? Igen. Nem volt oda feltétlenül illő. Nem. Ja. Úgy érzed, hogy nem illet az Oli karakteréhez az, hogy meghágja a sírt? A sok review-t értem, hogy kell oda. Tehát, értem a szerepét annak, hogy miért van ez a jelenet konkrétan. De szerintem az nem csak pont ezt akartam mondani, hogy az nem csak pusztán egy shock value volt, hanem hogy ott volt valami beteljesületlen vágy. Ő egyé akart válni a Félix-szel, testileg, lelkileg és sorsilag is. A korábbi problémával fonódik össze, hogy nem tudtam a filmmel egyáltalán együtt rezegni. Aha. Úgyhogy valószínűleg abból táplálkozik ez is. És szerintem az annak egy ilyen pótcselekvése, hogy ott meghágja a sírt, hogy ami nem jött össze Amúgy igen, ezt akartam az életben. felhozni, a kapcsolat az Oli és a Felix között, hogy jó, azzal kezdődik a film, hogy jaj, szerette, de nem volt szerelmes belé. Igen. Jó, ezt értjük. Azt is értjük, hogy ő Felix akar lenni, az életét akarta. De aztán megöli, és sír órákig a sírja előtt, és aztán megdúlja a sírt. Szóval, hogy a végén mi? Szóval még megsajnálta, hogy megölte, de közben még nem, mert az ő életét akarta, de közben még be akarta dugni a Felix. Mi? Várj, egy pszichopata emberről beszélünk, szerinted azt sajnálta, hogy megölte, vagy azt sajnálta, hogy nem tudta megdugni, mielőtt megölte? Semmit, nem mondtam semmit, mert én arra gondoltam, hogy igen, én számomra is furcsa volt, hogy ez a tényleg nettó pszichopata ott sír, azért, és úgy, hogy senki nem látja, úgyhogy nem valakinek játsza a sírás, mint egy pszichopata ember csinálna, hanem ő konkrétan valamit, de egy pszichopata ember csak magát sajnálja, hogy ő valami olyat sajnál, ami kimaradt az életéből, és ő szerintem szeretett volna a Félix-szel együtt lenni. Ahhoz képest egyébként nagyon Vágyott vicces, rá hogy szexuálisan. mindenkire rányomult, kivéve kb. A Félixre, de gondolom tudta, hogy azzal eljátszaná az esélyt, Igen. és azonnal hazaküldeni. Úgyhogy nem Azt hozza tehette meg meg a a tervét. igen, a Igen. terve szempontjából. Igen. Én részemről nem vettem meg, hogy ő egy pszichopata. Nem tudom. Hát miért? Akkor ő ki? Szerintem nem figyeltél. Igen, de Lehet. De az is azért, mert nem tudtam együtt rezegni a filmmel. De mert akkor hogy írnád le te az Olit? Igen. Miért nem volt pszichopata? Mi volt? Tehát értem, hogy pszichopatának van bemutatva, én nem tudtam érezni azt, hogy ő valóban egy pszichopata. De a magyarázd filmet meg, nézem. hogy De igen, erre én is miért? kíváncsi vagyok, hogy akkor szerinted milyen érzései voltak az Olinak, kivel szimpatizált az Oli, kivel empatizált az Oli. Ugye egy pszichopata nem empatizál, nem szimpatizál, ő csak egyegű. Ja. Én fokkal összetettebb, de ja. Mert, Hát szerintem, hallgatjuk. mert az Oli, az szerintem az így Kéne egyet a egy fél óra, világon, hogy csak írja. magára gondolt. Én írásban szeretek kommunikálni, nekem nagyon nehéz szó. Jó, de gondolkodjál rajta, ha eszedbe jut, akkor Ja, majd bevágjuk, hogy esetleg. igen, így van. Így van, akkor. Majd külön ide És leülsz. szeretném amúgy jól kifejteni, mire gondolok ezzel kapcsolatban. Idegesít, hogy nem tudom pont jól elmondani, hogy mi az, ami zavar ebben. Nem, meg én tök kíváncsi vagyok tényleg, mert Én is. nem értek veled egyáltalán egyet. Én is nem kötekedésből. Igen. Egyébként egyfajta arra kapcsolok vissza, hogy nem tudtam a film elejétől kezdve egyáltalán. Mi volt az elén, ami így eltérített, vagy nem, ami miatt eleve kikapcsoltad magad? Az alapvető film megalapozás az első egy 10-15 percben megalapozódik, nem minden filmnek, de általában ugye a filmnek a hangulata, és az számomra teljesen meghatározza azt, hogy én hogyan fogom azt továbbiakban értékelni. Ez sem feltétlenül igaz, mert lehetnek benne jó twisztek, amik ezt megváltoztatják. De ez számomra pont egy olyan szituáció volt, ahol egyfajtában csak magamat erősítettem, és éreztem azt, hogy csak nézem, történik. Igen, most ez történik, értem, hogy miért, de a cselekményt is nehéz volt követnem. Azt megértem, hogy nem tudtál senkivel szimpatizálni, mert a rendezőnő nem is ad igazából szimpatizálni való karaktert nekünk. Mindenkiben van ellenszenved. Abszolút, Igen. abszolút. Senki nem egy clean cut. De mondjuk Vannak Vannak ilyen olyan karakter. Nagyon példák, realisztikus amik most szerint. biztosan nem Abszolút. hirtelen eszembe, de biztos, hogy volt olyan film, ahol emiatt még nem szűnt meg a részemről a film követése élvezhetőség. De figyelj, most eszembe jutott, hogy nem tudom melyik filmre, de te mondtad egyik alkalommal, hogy annyira fikcionális minden karakter, és annyira nem valós, hogy ez már itt túl mesébe illő, és ezért nem tudsz ezzel rezonálni. Ahhoz képest most teljesen valódi karakterek voltak.
Most korábbihoz nem is tudom ezt kötni ezt, amit most ezzel a filmmel kapcsolatban érzek. Úgyhogy ja. Hát nekem, ami a film közben eszembe jutott, nem tudom, ki látta az Amerikai Pszichót. Van egy ilyen De tudod, valami alap feeling, ami nem egyszerűen megakadályozza azt, hogy... Abban sincs egy szimpatikus karakter. Hogy, Nem. Így kénytelen hogy vagy. ne engedjem, hogy megtegyen neki azt a szívességet ennek a... Ez most nagyon hülyén fog hangzani. Megtegyen azt a szívességet ennek a filmnek, hogy kövessem és vizsgáljam. Nem feltétlenül jó érzés, lehet az rossz bármi, csak legyen. Tehát ennyire hogy semlegesen érintett? teljesen semleges. Tényleg az, amikor például azt érzem, hogy egyfajta másra gondolok, másra ilyen, azt, hogy nem tudom. De nyilván ez egy challenge, ami elé a rendezőnő állított minket, hogy itt vannak ezek a karakterek, akik nem szimpatikusak, akik önzőek, egoisták, ez lehet, hogy az én felszínesek. hibám, ez miatt nem feltétlenül kritizálnám a filmet, hogy én így érzékeltem. Pusztán De nem, a rendezőnő nem akarta, hogy te máshogy érez. Szóval itt nem adott neked egy akármelyik karaktert, amelyik Ja. mondjuk, hogy a klasszikus értelemben pozitív karakter. Nem volt mankó, ugye? Nem az, hogy nem volt mankó, hanem hogy itt megkaptad tényleg egy ilyen De nem is az hiányzott. tényleg a felszínes szó, ami így legelőször eszembe jutott a Félix karakteréről, a Venica karakteréről, mindegyik egy ilyen hedonista. Jó, mondjuk nekem ebben a mostani filmben nagyon szimpatikusak voltak a karakterek, szóval nem, nekem tetszik ez a snob, gazdag, önző, felszínes karakterek. Nézted a Gossip Girl? Nem. Amit? Gossip Girl. Vagy, Tetszeni fog. vagy az HBO-n a Succession-t. Az is egy érdekes Ja, igen. ilyen szempontból. Ja. Dynasty. Aha, azt néztem. Na, ott az is. Igen, én szeretem az Az ilyeneket. összes sorozat, ahol ilyen felszínes, gazdag emberek vannak. Tehát az Oli-nak a karakterében egy dologgal tudok egyetérteni, hogy ő ezt az életet akarta. Fel. Én is akarnám. Tett, Az már nem. ne csináljatok ilyen. Nem, az már nyilván nem. A céllal azonosulni, hát az eszközökkel nem feltétlenül. Így van. Beszéljünk még az Oli karakteréről, szerintem. Az olyan, hogy hányni fogok, ha még rá gondolok. Production value. Mert az utolsó jelenet, messzenő táncol a házban, túl sokat láttam, amit nem akartam látni. De a helyében én is messzelenül táncoltam volna a házban. De igen, az nem egy miközben tökéletes drogosok. befejezés volt. Megkapott mindent, amit akart, Így van. boldog volt, Oké, Az egy győzelmi tánc volt. A film vége az passzolt, annak ellenére, amit eddig. És aztán a kövekkel, Rárakta a bábokra Mert a ez képkeretben ilyen- a 4 követ, 4 bábú, hogy azok a kis bábuk voltak az ő játékában, azok a volt a karakterek. bábmester, igen. Ugye, ja, az volt az ilyen... igen, azt tetszik. Az volt az ilyen szokás ebben a gazdag családban, hogy amikor Igen. meghal valaki, akkor egy körre ráírják a nevét, és ezt a követ behajítják valamilyen Ez vízbe. valamilyen kultúrában is eléggé jellemző. Ez meg, és akkor ugye az Oli-nak, mikor meghalt az apukája, akkor a Félix akkor elvitte, és tök aranyos volt tőle, hogy mondta, hogy náluk ez a szokás, feliratta az apuká nevét, bedobták a folyóba, és akkor, mikor ugye a végén meghalnak az emberek, ugyanezt azt a szokást láthatjuk, hogy akkor felírják a nevét, behajtják a tóba, és... Ja, bocsánat. Csak ami nagyon érdekes ezzel kapcsolatban az, amikor ledobják, mondjuk amikor a család meghal, akkor tényleg bedobják a vízbe, jó beesik a vízbe, felveszi őket, whatever, megyünk tovább. De amikor a Zolinak meghalt az apja, bedobja, és nem is esik be a vízbe, hanem eltörik. Nem, És hanem akkor- csak ráesett egy ilyen kupac szemét, vagy Igen, egy földre. eltört, Ja. eltört kettő, Ja, eltört? szerintem. El is Szerintem, tört? ha jól Arra már nem emlékszem. De Szerintem- lehet. Azt hiszem, Nem igen. tudom. De csak így néztek, hogy jaj, hát Igen. oké. És ez szerintem tök... Ups, igen. Egy jelentés, hogy nem így is jelent, halt és ez meg. ilyen Igen. foreshadowing volt, hogy nem tudom, hogy amúgy még él, szóval még nem Ez Aha, nagyon igen, jó nem halt gondolat, meg. Ez ezt nem jó, gondoltam meglátás, rá. igen. Igen, ez tök Igen, okos. ez jó. Ja, igen, na, és a lényeg, hogy akkor a legvégén, ja nem is, még azt elmondom közben, hogy ugye amikor nézelődik ebben a nagy kastélyban az Oli, ja, még valami eszembe jutott, azt is most elmondom. Mondja Szóval- mindent, ami eszedbe jut. Túl sok mindent eszembe most meg hirtelen. Szóval, hogy az Oli, mikor először bekerült, akkor ilyen nagyon kínos volt az egész, mivel hogy látszott, hogy ő nem egy ilyen környezetben nőtt azért fel. Odahoztak neki egy tojást, ő mondta, hogy ja, nem bírt kérni az inastól, mert Mondta, hogy hogy ő ő majd megcsinálja. megcsinálja, igen. És akkor mindenki nézett rá, hogy nem, hát inas Itt nem így csinálja. működik. Valami én feltört. Ne egy már prostó. Igen, és akkor megcsináltak neki a tükörtojását, és full nyers volt. Mondta, hogy jaj, hát neki ez a gyomrának nem jó, és így Igen. elvitték, és mindenki nézett, hogy Igen. mi a szar bajod van. És
Ezért ő közben, amíg ott volt, elkezdett egyrészt kutakodni a kastélyban, felfedezett dolgokat, és tanult. Tehát megnézte, hogy volt ott kitéve egy drága tányér, ő utánolvasott a könyvben, hogy az mi, ki csinálta, minden információt, és előadta, mint hogy ő már régóta szerette volna azt az alkotót, hogy úristen, mindig csodálta ezt a tányért, és hogy élőben még sose látott, és akkor így az apukának elnyerte az elismerését, hogy tudod ki az? Tényleg? És akkor így elnyerte a család bizalmát ilyen dolgokkal is, és teljesen beilleszkedett ebbe a környezetbe. Tehát, hogy megtanulta azt, hogy itt mi az elvárás, mit kell csinálni. A végén is ő volt az egyetlen, aki tudta a szülőkkel tartani azt az iramot, hogy amikor meghalnak az emberek, és mindenki már egy lelki roncs, milyen szép, milyen finom volt a torta. Nagyon szeretem a csoki tortát, és így ő tudta egyedül ezt tartani, a gyerekek pedig már teljesen ugye ki voltak készülve. A szülők meg értékelték ezt, hogy az Oli tudta tartani ezt a színlelést. Ja, és akkor a Mert az, kövek... amit tényleg nem érdekelt. Igen, egyébként tényleg nem érdekelte. Azt én, de- Amit a hogy- szülők játszottak a kommunikál. pszichopataságot, az Oli azt tudta pacekból hozni, úgymond. Igen, de és amikor körbenézett így az Oli a házban, akkor volt az, hogy látott egy ilyen kis zenélő kép, keretüveg, doboz, mi volt az, egy ilyen fa keretüveggel, és benne 4 kis figura, hogyha elindítod, akkor táncolnak a zenére, és a film legvégén azt kitette egy asztal közepére, kiszedte a vízből a halott emberek neveivel ellátott köveket, és ráhelyezte mind a 4 bábú fölé az egyik nevet, hogy azok az ő kis bábjai ugye játékban. Sakmat. Nyert, megcsinálta, amit Én akart. tényleg nem tudom, hogy mit gondolok erről a filmről. Én nem tudok egy pontos élményt mondani, csak azt tudom, hogy csomószor hány ingerem volt, de szerintem tök jó volt megcsinálva a film, és így nem tudom, mire gondolok most. Én nagyon imádtam. Örülök, hogy tetszett. Hát a Jacob Elordi most először az életemben látom egy ilyen filmben, ahol nem feltétlenül nagyon gáz karakterje van. Nem egy paraszt. Igen. Vagy mondjuk a Kissing Booth-ban is a Love Interest, szóval Azt ott is mondjuk én nem elvileg- láttam, te csak nem az láttad, de ott Euphoria. is elvileg kedvesnek kéne lennie, de ott még, nem tudom, nem Nyilván az bírtam. eufóriában ő. Az eufóriában is beszéljük Na, én arról, láttam. az egyértelmű. Ugyanezt a szót Ez volt az kerestem. egyetlen egy szerepe, amit láttam, hogy bírtam, és amúgy szimpatizáltam vele, és kár, hogy meghalt. És az Oli, akit játszott a színész. Olika. Berik, igen. Úgyhogy szerintem azt, amit hoznia kellett, azt hozott, mert ennek komolynak kellett lennie. Hogy? Hát, hogy így elrejtette azt, hogy ő igazából milyen, szóval nem is szabadott azt mutatnia sehol, mivel pont ez volt a lényeg, hogy mi ne sejtsük azt, hogy ő valójában milyen, hogy egy pszichopata, meg hogy mikre képes. Másnak mutatta magát, a társaság befogadta, a népszerű társaság, és hogy kezdett ő is népszerűen öltözni, de akár az ennél is öltözhetett volna népszerű, mivel ez a játékának a része volt. Szóval ő szándékosan megmondta, hogy nyominak fogok kinézni, népszerűnek fogok kinézni, a legvégén meg már gazdagnak fogok kinézni. Úgyhogy még ez is játszott, ez nem vagy a színészhez, de szembe jutott. Nekem, én végig arra gondoltam, hogy milyen jó színész kell lenni ahhoz, hogy ilyen szerepet váljon be valakit, hogy nyálni fogod a kádvizet, táncolni fogsz összelenül, vagy nem tudom, 5 percig a házban, és mindenet fog látszódni a kamera előtt, és azt be fogják rakni a filmben. És az, hogy megbaszt egy sírt, mert mint hogy egy színész csak akkor tud ilyen szerepet bevállalni, amikor nagyon jó színész. És ezt nagyon jól látta elő, és őszintén nagyon tisztelem, hogy képes volt ilyen szerepet csinálni, úgyhogy nem tudom, nem szégyelte, vagy nem gondolta, hogy jaj, olyan rosszul fogok kinézni mindenki előtt, vagy nem tudom. Ja, Igen, ez tisztelem tőle. fáj. De Egyszer kiadtatok egy hangot. De az előző filmben nem tudom állítani, hogy a casting volt a jó, vagy a színészek, itt most annyira nem tudom állítani, hogy melyik volt a hiba. hiba. Na De mindegy. nem tudom kifejteni, Ja, úgyhogy mindegy. bele se kezdjünk, Ne. most nem képtelen vagyok kifejteni. De nézzek, van ilyen infókat, amúgy nem tudom. Amúgy ez szarból, de hát nem tudom miért. A Barry Keoghan, aki a Olivert játszotta, nekem az egyik nagy szívszerelmem a mostani viszonylag fiatal színészek közül. Pedig utálok indoklás nélkül fikázni. Nem jó faszom. Ja, mindegy. De hogy ebbe a filmben megint szerintem zseniális volt a csávó. És A másik Fantasztikus filmben, amit választás volt. láttál... Igen. Belevágom. Én is. Mondj. Na, szóval, hogy a másik filmben, amit láttál, a karaktere mennyire hasonlított, és mit gondolsz, melyikben volt az, amelyik személyiség jobban illet hozzá? Az a filmbeli, vagy ez a filmbeli? úgy vettem észre, hogy a srácot mindig akkor hívják, amikor valami vírt csávót kell játszani.
Csak azt mondom, hogy mert amikor egy színész legtöbbször ugyanazt az ilyen szerepet játsz, vagy hasonlít, azt jelenti, hogy valójában ilyen. Vagy az, hogy bele fog ragadni nagyon. Igen. Hát, hogy Typecast. nagyon jól csinálja, azt jelenti, hogy van benne. Hát nem is tudom, az. de melyik Joker volt az, amelyik utána megőrült a szerepébe és meg is ölte magát. Heath Ledger. Ja, a neveket nem tudom megjegyezni. Ja, igen. Dark Knight-ba. Szóval igen, annyira magára vett a szerepet, azt hittem ezt fogod mondani először. Nem, csak mert vannak színészek, akik mindig mondjuk a gonoszak, vagy mindig ilyen vicces karakterek, vagy mindig ilyen komoly karakterek, de majdnem, hogy mindenben, ami benne vannak, és akkor lehet belemondani, hogy akkor valójában ilyenek. Azért megy magával. nekik, igen, Nem, azért mi- megy nekik olyan, hogy mondjuk ilyen serious karakter, ilyen komolyak, mert Igen. valójában tök komolyak. Ilyen szempontból a Heath Ledgernek és szerintem csak egy katalizátor volt az utolsó kis pont, ami átbillentette. Valószínűleg már elég sok dolgot vitt, meg hordozott magával. Ugye. Válaszolni akartál közben a Igen, kérdésre, bocsánat, csak ez csak, beleszóltunk. igen. Hogy igen, a Barry Keoghan, a színész, hogy volt neki nem ilyen weird karaktere is, például a Chernobyl című sorozatban, ami Igen, azt 1-2 tudom, évvel mondtad ezelőtt is. jött ki. Abba is játszik, és ott egy ilyen közkatonát játszik, akinek az a szerepe, hogy a helyi kutyákat le kell lövöldözni, ugye, mert sugárfertőzöttek a kutyák, és egyszerűbb, hogyha lelövik őket, mint hogy meghalljanak a sugárfertőzésbe. Az egy nyers. Megterjesszék a sugárfertőzést. Na mindegy, ott egy ilyen teljesen hétköznapi orosz közkatonát játszik. Tök jól. Úgyhogy ott nem weird karakter, meg még a Dunkirkre emlékszem, ahol pedig... Benne van. De akkor Igen. mindenhol komoly, nem? Egyébként. Igen, Inkább, hogy Igen. nem is fő, tehát mellékszerep. ott igen, de például az egyik kedvenc filmem az előző évtizedből a Killing of a Sacred Deer, a Yorgos Lanthimosnak a filmje, mert abban zseniális a srác, ott is ilyen weird karaktert játszik, de kurva jó abban is. Illetve tavaly kijött én csodálkoztam, hogy nem ő nyerte azért az Oscart, a Banshees of Inisherin. Nem emlékszem, mi volt a magyar címe. Sziget szellemei. Sziget szellemei. Martin McDonagh film, mindegy, abban meg ő játszotta a félkegyelmű ír srácot, aki... A félkegyelmű az egy jó. Igen. Hát egy ilyen nagyon egyszerű, butuska srácot, aki ilyen írni, olvasni nem tud benne. Azt ő játszott, eddig, amiben láttam, addig mindig. Engem lenyűgözött, hogy szerintem fantasztikusan jó színész a srác. És ebbe a filmbe sem okozott csalódást a számomra. Ilyen jól hozta ezt a Szerintem is beteg jó volt, pszichopatát. amúgy. Egyébként eszembe jutott közben, még beszéltél, Igen. még egy dolog, nem ehhez kapcsolódik, csak beugrott, hogy azért is nem érezhetjük, hogy ő neki milyen az igazi személyisége, mert amikor egy csomószor a háta mögött beszélnek róla, és ő ezt meghallja, úgy reagál rá, mint egy normális ember reagálna, hogy kicsit megbántódik, így meglepi, mint hogyha lennének érzései, és így ilyen valódiban bennek állítja be saját magát, és akkor viszont senki nem látja őt, tehát hogy nem az, hogy színészkedik. Mert Igazából Baromi nem jól beszél manipulál. igen, csak hogy olyankor nincs ott senki, csak mi a nézők, tehát a kamera, Ja, és ja, ő. hogy arra gondolsz. Aha. Igen. Tehát, hogy akkor nincs kinek játsza a szerepet, mert egyedül van. És mégis, mint hogyha meglepődne, mint hogyha rosszul érinteni. Szerintem egy jó pszichopata az... Az 0-24-ben. Igen, mindig. Mivel nincsenek önálló érzése, ezért egyfolytában el kell játszania, mint hogyha lenne érzése. Igen, Magával csak hogy így a szemben. néző ezért is nem gondolhatja mondjuk, vagy marad titokban az, hogy ő igazából mekkora egy barom. Szóval igen. Ez jutott még eszembe. Igen, mert amúgy miért fájna neki az, hogy a család beszél az ő családjára, miközben az egész egy hazugság. Igen. Az neki miért fájna? Max Igen. azért, hogy Felix miért mondta el nekik, de De igen. Igen, meg egyébként vicces, hogy a Félix baráta is kijelentik, hogy ő fura srác, senki nem akar mellett ülni, Igen. és a Félixnek ez nem egy intőjel arra, hogy akkor átgondolom, hogy kivel barátkozok, hanem csak nem törődik a barátainak a jó, mert véleményével. olyan szempontokat hoztak fel, hogy jaj, nem tud öltözni. Igen, elég felszínes. Ja, szempont. jó, Ez mondjuk nagyon az ilyen igaz, snob persze. visel, Igen. hogy neki snob barátai voltak, szóval Igen. így a Felixeiben én is lennék, hogy jó, csak az, hogy loser, nem azt jelenti, hogy nem jó fej. Ja, jó, ez igaz, igen. Igen, Tényleg. a Félix pedig meg szerintem a szülők elleni lázadásból is próbált egy ilyen nem snob lenni, hanem egy ilyen Normális. people person, igen, egy ilyen normális személy. De ugyanakkor, amikor így mutatták a hétköznapi életet, amikor nagyjából csak ott heverésznek mesztelenül, meg csak iszogatnak a medencébe, vagy a batóba, vagy mit Májbolnak. tudom én. Igen, hogy igazából teljesen funkciótlanok.
És ezért is nem tudtam igazából sajnálni, mikor az Oliver karaktere így. Szóval az Oliver karaktere egy új erő, egy ilyen elsatnyult erővel szembe, ami felett átveszi a hatalmat. Hát de nem jobb. Nem. Igen, Azt nem csak mondtam, hogy- hogy ja, jobb. tudom, Azt csak nem mondom, hogy- Csak az már egy olyan erő, Oké, hogy ami átveszi, de nem javult semmi. nagyon benne ragadt a saját habitusában, szokásaiban. De ez miért baj? Én azt nem mondom, hogy baj, de nem is viszi őket előre, szóval nem látják azt, ami jön feléjük. Szóval nagyjából ilyen mondjuk saját magukat vakítják meg azzal, hogy nem hajlandóak semmiről ugye foglalkozni, beszélni, és az Oli pedig csak kihasználja ezt a szituációt. Azt nem mondom, hogy szimpatikusabb vagy morális módon, mert egyáltalán nem. Egy friss vér ebben a friss hús, igen. ebben a wealth gépezetben, vagy nem tudom, hogy fogalmazza. A film egyik végső jelenetében, miután az Oli megölte Igen, bocsánat. a családot, és már csak a szülők maradnak, azután az apuka felajánlja neki, hogy és utalgat rá, mint mindig szoktak ilyen finoman, Igen, közölgetnek. semmi konfrontáció, Igen, semmi nem az, hogy csak- menj haza. Amúgy mikor szeretnél hazamenni? Igen. Szerintem jobb lenne, hogyha lassan amúgy mennél, és ilyen nagyon-nagyon így adagolva. És akkor is patterolja ki. És ő meg az ő stílusukban válaszol, hogy hát, jaj, szerintem jobb, ha maradok, és így átveszi ezt a stílust, és akkor az apuka nyitja csekkfüzet, mennyi, megkérdezi 100-szor, How much? vágás, igen, Tudni akar még mindig, hogy mennyit kapott, mert elment. semennyit, megölte. De azt nem tudjuk, hogy kapott-e valamit, vagy nem kapott valamit. Lehet, hogy ő csinált valamit, Lehet. ezt nem tudjuk, de hogy Igen. eltelt egy kis idő, az nem akkor Oliból volt. kinéz. Hát én hogy csinált alapvetően betulajdonítottam az Olinak az összes gyilkosságot a vörös hajúnőn kívül. Tehát mindegy, a lényeg, hogy látja a gyászjelentést az újságban, és akkor egy random kávézóban vagyunk, ahol utólag kiderült, hogy az Oli csak random nyomogatta a billentyűzetet, semmit Igen. nem írt be, oldalakat csak random készmes volt az egész. És éppen oda jár kávézni, és az anyukának a lakása közelében lévő Mit kávézóban találkoznak, és Életben. te itt! És akkor ezek után az anyuka van olyan naív és buta és vak, és nem tudom, hogy miért a gyökér az anyuka, de hogy meghívja magához, hogy lakjanak együtt a kastélyban ketten. Következő kép, hogy az anyuka már egy lélegeztetőgépen van, És és a többi. az elején, Szóval amit mindenki látunk, talál. akinek meséli az történet, az igazából a kómában lévő anyuka, Igen. aki lélegeztetőgépen van, és ott az anyukának elmondja, hogy miért ekkora gyökér az anyuka, mert hozzászoktak, hogy nincs ragadozó, aki rájuk vadászik, és az Oli a ragadozó, aki rájuk De vadászik. egyébként hozzászokhattak volna, mert a gazdag embereket sokan utálják azért, mert féltékenyek Sokan utálják, de általában ez csak egy ilyen passzív utálat marad, hogy rohadt gazdagok miatt a szar az én életem. Nem csak az, hogy mondod, hogy naív és hogy buta, de meghalt az egész családja, és hát nem tudták, de hogy az Oli volt, de akkor az Oli ott volt. És kezdett meghalni minden gyerek a családban, vagy a Farley elment, hogy nem tudom, és aztán az egyetlen gyerek, aki ott maradt velük és segített az anyukának ezen túllépni, még jobban lenni, az Oli volt. És nem Szóval volt az neki anyuka gyanús, mindig- hogy pont akkor halt meg mindenki, amikor jött az Oli? Tehát, hogy Figyelj, ha belegondolsz az elgondolkozik, hogy összes egy halálban, idegen. a Felix úgy halt meg, hogy valószínűleg, hogy Megbetegezték. drogok voltak vagy a borban, biztos belegondoltak, hogy a drogozott a buliban. A csaj, Hiszen tudják is, megölte nem szabadott magát. hozni a drogot ugye a kastélyba, mert hogy tudták, hogy Ja. van ilyen drogos múltja. Na igen. Szóval begondolta, hogy túlságosan drogozott, és ezért halt meg. A Venetia, vagy mi a neve, megölte magát. A Farley az nincs ott. Aztán meghal a férje, és tudja, hogy az Oli mindig van ott, amikor neki kell, hogy legyen ott valaki, aki ráhallgat, rávigyáz, segít neki. Ja, értem, amit mondasz, viszont én szerintem biztos elgondolkoztam, hogy ide engedek a házamba, és akkor hirtelen mindenki ennyire meghal meg, hogy ennyire könnyen utána hirtelen beérezkedik, az elején még nagyon távol áll, szóval szerintem egy csomó olyan jel volt, ami mellett csak elment az anyuka, még akkor is, hogyha Hiszen ez is igaz, hogy ő politikát folytatott. számíthatott rá. Igen. Tehát, hogy Nem is egyébként akarták jogos, látni a amit valóságot. mondasz, de Se az igen. apuka, se az anyuka nem akarta látni a Nem, valóságot. A abszolút gyerekek voltak nem. még a legfogékonyabbak rá, de őket meg állandóan leizélték, ugye, mikor a Igen. Jacob Elordi. Elordi, köszönöm. Diklexia.
mikor az ő testét viszik el, és akkor ugye csak azért is a Pitéről kell beszélni, és akkor ugye a Farley meg a Venetia, köszönöm. Nem biztos, hogy Venetia neve az Nem a baj, legrosszabb, hogy Venetia csak van. az, hogy Venetia, de lehet, hogy Igen. nagyon hibázunk. Az uncsites jó. Venisra. Ott ki vannak akadva, és érzelmeket mutatnak ki, és akkor az apuka azon van kiborulva, hogy ők érzelmet. Amúgy És arról nem akarnak annyira beszélni, hogy mi az, ami nyíltan. éppen zajlik. Inkább magukban Farley mutatják azért ki az az érzelmet. eléggé- A végén már igen, de kiborul akkor nagyon. rá is szól, vagy rá is üvölt az apuka. Igen, hogy takarodjon onnan. De az elején ő is próbálja magába folytani, próbál Próbál, normálisan igen, ülni. de képtelen, mint az apuka, aki Igen. ezt perfekcionizálta. Tehát ott már annyira elveszti, hogy már nem tudja színlelni ezt Igen, az igen, egészet. Szóval szerintem azért mindenki próbálja magában. Meg a lány is oké, hogy túlönti a bort, meg iszik, meg cigizik, de alapból is mindig cigizik. Igen. És ő legalább a szülők szempontjából csendben marad. Igen. Tehát, hogy ő tényleg látszik, hogy ki van készülve, hogyha ránézel, de nem adja a tudtodra. Szóval csak nem néztek rá. Tehát, hogy nyilván egy empatikus ember, ha ránéz, azonnal látja, hogy ki van készülve, de a szülők szerintem olyanok, hogy ránéznek, jól van, csendben eszik, ennyi. Ők nem fogják az érzéseit látni. És ez baj. Én szerintem, de Hát igen. Hát, bajnak baj, könnyűnek könnyű. Amiről nem tudom, ez nem egy darabig. Aztán Boldog. előbb-utóbb robban ez a bomba. Hát a szülők egész vele vannak, és szerintem mindig is ezt csinálták. Igen. Neki Igen. lett az eredmény. És meg is lett, igen. Tudtam sokat most. Izgalmasabb volt a beszélgetés alatt, mint a filmet néztem. Úgyhogy csak én. Számomra nem, számomra ez egy nagyon tip-topul összerakott film. Úgyhogy akkor a Soulburn-nel zártuk ezt az évet. Jaj. Még akarok. Na, mondjad. Annyira jó ez a mondjad. film, hogy akarok beszélni még valamit róla, de nem teszem most már semmi. Na, akkor neked ez nagyon-nagyon-nagyon Ez terébe eddig a talált. kedvenc Aha, filmem. ezt- Amikor úgy nézett már ki minden, mint hogyha az Olit szülinapja után hazaküldenék, és neki tényleg vége lett volna, akkor ti mit gondoltatok, hogy mi fog történni abban a Mészárszék. pillanatban? Te már gondoltad arra akkor? gondoltam, Sok de azt vége. hittem, hogy ez sokkal nyíltabban fog megtörténni, hogy itt most átmegyünk, akkor, hogy itt most egy éles váltás fog következni, és szerintem ez a rendezőnő jó ízléséről van, hogy nem így döntött, mert ez jóval szofisztikáltabb volt, mint amire én gondoltam, hogy akkor most ő válogatás nélkül akkor apa, anya, Velisa, és mit tudom én, ki volt még ott a képbe, Butler. Nem emlékszem, mi volt Na szép a Félix. Akkor ki volt a vámpír? Oli! a Dracula. Mit gondoltál abban a pillanatban? Még pillanatban. Amikor az Oli volt, és szülinapja után hazamegy. Te mire számítottál? Azt hittem, ott Hát, hogy snappel. hazamegy. Egyébként én is arra számítottam, hogy hazamegy. Igen? Gondoltam, hogy nem ez lesz a vége, tehát én azt gondoltam, hogy majd vissza fog térni. Bocsánat, én mindig Satana. az alatt voltam, hogy azt hittem, hogy vámpírfilm. Mondtam én. És azt hittem, hogy az lesz az este, amikor tudja, hogy másnap haza kell menni, szóval ma este megölök mindenkit. És arra vártam, hogy valakit meg fogja harapni. Szóval amikor felkelt másnap, és Felix meghalt, úgy voltam vele, hogy vámpír. Vámpír. Vámpír, van, amikor ghoul csinál, meg van, amikor formon, csak teljesztve szívja a vérét, meg van, akit megöl, az 3 kategória is lehet. Igen. Ja, én azt vártam az én kis Sőt. szerényen magyammal, hogy Ő szarvasként volt beöltözve, és amikor látta a előttet, pont arra gondoltam, hogy miért nem öltözött be vámpírként? Nem már, ez annyira jó opportunity lehetett volna. Tényleg, mit gondoltok a szarvasjelmezről? az Oli szarvasérmező. Valamelyikötök megérsz, hogy ördög? Igen. De szerintem az egy tök jó hasonlat volt arra, hogy szarva van, hogy egy ördögi figura az Oli benne. Mint a kecskék, nem? Mint a kecske, igen. Nekem nem A jutott kecske volna kicsit eszembe sátán. magamtól, de mikor mondtad, akkor mondtad, hogy mi a... Hát ez szerintem egy tökéletes ördögi figura volt benne az. Cool. Nekem a szarvasról, hogyha most így utólag belegondolok, és pont ráiszom a szarvasra. Utólag, hogyha belegondolok, akkor az jut eszembe, hogy ő így üldözte igazából őket, és sikerült is elüldözni őket, vagy megölni őket. Nyilván a szarvas nem egy ragadozó állat, nem Általában olyan a szarvas szempontból. szoktak üldözni. Igen, csak hogy így eszembe jutott, hogy az üldözés Igen, maga igen. róla, és így eszembe jutott, hogy ő tényleg így kiüldözi onnan az embereket, meg hát levadászta őket, nyilván a szarvast vadászták, de hogy ez is egy ilyen Igen, ebből motívum. belegondoltam, hogy vicces, hogy fordítva van. Igen, Szarvas igen. vadász. Igen, hogy ő tekintik trófának, de igazából ő szedi a trófákat. Igen, szóval nekem ez, ami inkább eszembe jutott, de az Ki a ördög is vadász tetszett, és hogy ki ezt így a megjegyeztétek. Igen, mert hogy hazahozzák, hogy jaj, ez szegény srác, most akkor ő a mi
mi ez a szánalom jó téteményünk, ugye, hogy ezt a srácot most akkor idehozzuk, és akkor királyként élhet egy nyárig. És a megújazós jelenetnél, amikor ugye menstruált Az a Vanisha, ominózus. akkor szerintetek direkt leült az ablak elé, direkt egy átlátszó hálóinkben? Az tényleg A egy csaj? szándékos lépés volt a részéről? Vagy ez csak az Oli mondta így? Hát minden este kint volt és nézte a holdat. Szóval... Szóval Ciki ez nem szóval, Hogy az már szándékos előre volt? volt fektetve. De lehet, Neki hogy az a neki az Félixre szokása. számított minden este, nem? Jó, de ha arra éppen megvolt gondolok. neki, és aztán mondta, hogy nem Ja. jó ötlet. Először mondta is, hogy nem. Igen. Aztán igen. mégis belement, Ja. ugye? Vámpír. Mondta is, mondta! Még jó, hogy vampír Igen, vagyok. igen, Nézd, na, igen, tessék! Igen. Tényleg vampír film. De valamilyen szinten most belegondolva, azért az Oli egy vámpír volt, egy energiavámpír volt. Igen. Ezt nem fogom elengedni. Mert abszolút leszívta ezt a családot, és aztán Igen. Meg ez a Pontszárazra. Hogwarts stílus, meg ezt a fontot, amit használtak a szövegre. Nagyon elhittem, hogy ez egy vampír Tényleg, film lesz. abszolút. Nagyon Az, na igen, a font stílus tényleg. Az is olyan ilyen klasszikus, olyan Bram Stokeres. Mit gondoltak az Oli családjáról? Az igazi családjáról, nem a hazudokról. Hogy lett össziopat egy ilyen család? Na, ez nagyon jó kérdés, hogy Ez miért a lett nature ő vagy ilyen. nurture, ugye? Az a fura, azt hiszem, az a való világban is az a meglepő, hogy a család általában teljesen normális. Igen. Ted Bundynak a családja teljesen Így normális van. volt, csak egy oda rakom. És akkor amiatt nem szerette a családját, hogy ő pszichopata volt tulajdonképpen? Amiatt, hogy nem volt elég jó módú szerintem. Igen? Szerintem neki... Ez volt a gyökere. Én arra gondolok, Az hogy egész. neki ez ilyen... Ő mindenképp gazdag akar. Igen, ő neki az kellett, ahogy ezek az emberek élnek, ez a semmit tevés. De hogyha- Ahogy a végén a faszát pörgeti ott táncolás közben, bocsánat most a kifejezés, de hát ott egy 5 perces helikopterezést kapunk a végén. Én De el hogyha akarom ő- felejteni azt a Tudom, hogy jelenetet. el akarod felejteni, de elfelejtettem. Pont ezért mondja. Annyira tökéletes befejezés annak a filmnek szerintem. Jó, de Ennél most, jobban nem hogyha lehetett volna befejezni. egy nagyon okos emberről beszélünk, az Oxfordon tanul, Igen. akkor egy jó élet várt volna rá. Ösztöndíja. Szóval nem is az, hogy befizette magát. Na az ez az. Akár, hát nyilván az Oxfordra a legtehetősebb emberek közül járnak, meg a legokosabb embereknek a kevés a legokosabb ember, és jó részt a legtehetősebb emberek, úgyhogy ott szerintem egy elég extrém szegmensét kapod meg a társadalomnak, hogy a leggazdagabbak, és a nem annyira gazdag, de okos embereknek. Most ez családi körülmény, a film bemutatása szerint nem családi körülmény. Szerintem, Abszolút. mert teljesen normális szülőknek tűntek. Nagyon szerető szülőknek tűntek. Igen. Az, hogy ott milyen turbiság fordult meg a háttérbe, arról meg nem kapjuk információt, hogy feltételezhetjük, hogy nem volt semmi, mint a molesztálás, vagy érzelmi abúzus, vagy akármi. Hát még a testvéreit is letagadta. Ja, igen, tényleg a testvérét is letagadta, ja. Hát annyi, hogy nem volt elég jó módú, mint amit ő vizionált magának, ami neki szerinte járna. Ez elég ahhoz az egész cselekedetéhez, pusztán ez, hogy ő nem tartotta magát elég jó módunknak. Hát, hogyha pszichopata vagy, Az akkor erre való igen. vágy, Akkor igen, de materializmusnak ez a szintje. nyilván, hogyha egy mit tudom én, úgymond a társadalmi normák szerint nézed, akkor nem, nyilván, hát ez nem jogosít fel arra, hogy te ott embereket öljél meg, illetve döntsél nyomorba, de Gondoljátok, hogy neki végig terve volt az, hogy megölje őket? 100%. igen. Azt nem, hát az, hogy de valószínűleg igen. Miért nem volt elég megölni a Félixet? Hát mert lehet, hogy még a pénz is Van rázott egyéb örökösök, másnak igen. hagyják. A lényeg az, hogy ne legyen senki, aki nem tudta volna. Igen. Ja, csak kérdés. Lehet, hogy tervezte is, de a lendület. Az biztos. De akkor egy olyan kérdésem van arra, Volt hogy szerepe benne. bocsánat, csak az eszembe miatt elfelejtem, hogy mondtad, hogy valaki kérdezte, hogy mennyire megalapozott az, hogy ezt tegye az Oli azért, hogy elérje azt a gazdagságot, amire áhítozik, hogy ez a család vajon mennyiben szolgált rá erre a gazdagságra, amivel rendelkezett, szóval, hogy az mennyire igazságos, az a jó mód, amiben ők éltek. Szerintem nem volt igazságos, mert Szerintem mindent örökölte. Igen. És Szerintem ez belenőttek egy ebbe az hosszú egészbe. évszázadban, Richardok, faszomok. Igen, hát ott volt a nem tudom, Henrikek. Henrikek, Igen, igennek igen. a képei, rengeteg olyan örökség, ami Igazából felbecsülhetetlen. semmihez nem értettek. Nem dolgoztak, ők csak tanulták generációkon át, hogy ezt a hagyományokat, ezt a viselkedést, Igen. amit ők felvettek, volt pénzük, tehát hogy azért is kellett az, hogy odafogadjanak idegeneket, hogy szórakozás legyen az életükben, hogy ők tudjanak valami izgalmat szerezni. Tehát, hogy mindig másokat odafogadtak,
mondta, hogy jaj, mesélj el mindent, a dráma kellett nekik, az, hogy történjen, amiért unatkoztak, ültek a pénzükön, ugyanabban a kastélyban. Ítélnénk a vagyont, hogyha ezt valami jóra fordították volna. Én nem ítélem el negatívan a vagyont. Én is ezt csinálnám a helyükben. Tehát, hogy én nem akarom őket. Lenne egy csomó pénzem, nem kéne csinálni semmit, biztos, hogy nem csinálok semmit. Csak a hobbiaimat mondjuk. Akkor ennek a legnagyobb bajban. Micsoda? Akkor lenne a legnagyobb baj, hogy minél jobban megvan az, amit szeretnél, annál nagyobb baj van szerintem. Mert nem az elég ki, amit megkapsz, hanem amire vágysz. Ja. Hát de ők is vágynak dolgokra, és azt onnan megkaphatják. És a gazdagok elég kevés dolgokra tudnak vágyni a gazdagok, mert ugye mindent meg tudnak venni. Mindig van olyan, amit meg lehet még szerezni. És vagy. Amit ajánlom másoknak, mert érdekes film. Igazából nem. Én szubjektívan nem tudtam annyira értékelni, szerintem amennyire lehet, hogy kellett volna. Lehet, hogyha még egyszer megnézem, bár nem fogom. Ki tudja, nem tudom. De nem ajánlom. Ne ajánlom. Ajánlom másoknak, de nem ajánlom. Nem ajánlom. Na, igen. Nem, jó. Mindenképpen ajánlom. Fantasztikus színészi alakítások, jó rendezés. Nagyszerű világítás, kamera, világás, minden jó. Location. Minden jó volt. Mindenképpen tudom ajánlani. Szerintem egy fontos témát ezzel a jelenlegi extreme wealth versus extreme poor helyzettel szerintem egy igen aktuális témát valamilyen szinten pedzeget. Mindenképpen tudom ajánlani. 8-9, nem tudom. 8-9 között valahol. Egyelőre legyen 8, és szerintem majd még fogom nézni ezt a filmet. Hát nekem ez volt eddig a kedvenc filmem, úgyhogy én mindenképp ajánlom, és 10-ből 10 pontot. Megkapta a 10-ből. Nekem Kizárod azt, hogy ennél lesz még jobb. Mondjuk az, ami Lehet ugyanilyen jó is. Ja. Ugyanilyen jó, még Ja. lehet. Ja. Bocsánat, igen. Ne, semmi. Majd kutakodunk. Nekem attól függ, hogy kinek ajánlom. Mert szerintem nem mindenki bírna ezt. Ja, ez biztos. Szerintem ez nem mindenkinek az ízlése, vagy nem tudom, nem mindenki szeret az ilyen durva filmeket. Szóval attól függ, hogy tudom, hogy valaki nem szeret az ilyen komoly, erős filmeket, ahol sokat kell gondolkozni, és újra kell megnézni, hogy mindent érts, akkor igen, ajánlani fogom. De ez nem mindenkinek való. Jogos. 10-ből 7. 7. Jó. Jó, hát akkor ezzel zártuk a 2023-as évet. 23-as évet. Ja, láttunk egy pár jó filmet, láttunk egy pár kevésbé jó filmet. Például a... Igen. Mondd ki az ördögűzőt! Mondd ki az ördögűzőt! Az ördögűző? És reméljük. Csak vágás nélkül tír a reakcióját végig, amikor nézi fönt. Aztán egyedül. Csak az vágás nélkül egyfolytában, és az fel van tölteni. Két. A reakcióm az ördögűzőre bilek. Igen. Nagyjából igen, ahogy néztem. Au! Igen, vártam, hogy ez egy vége legyen. Nem lett túl izgalmas reaction. Tőlem biztos nem. Gyújtsunk rá. Jó, remélem, hogy 2024 legalább ilyen jó lesz. Az biztos, hogy az év elején jönnek a kurva jó filmek. Ebben optimistán állunk 2024-hez. Stay tuned. Have fun. Az üres pohár. Jó bulit mindenkinek. Mindenki Nekünk már megvolt. Ciao. Csapó. Sajnálom, ez már csak. Igen. A pály közepén lesz elválva. Ja, azt már nekem is kell egy kis idejteni, mert már kb. beszélgetés elején